Egyedül vagyok, és a padlón fekszek egy üres szobában. A fizikai és lelki sebek sokasága a társam. Társaim ebben a nyomorúságban. Nem bánom a társaságokat. Aki jár, s kell, az megsebződhet. Ki próbálkozik, az veszíthet, és vereségeink nyoma ott marad bennünk végleg. Nekem sok vereségem volt, melyek mindörökké velem maradnak, s bennem vízhangoznak. Nem bánom ezeket se, velük élek tovább. A bennem lévő zaj néha zavaró, és sokszor nem engednek nyugodni. Nincsenek nyugodt óráim, s általuk leszek állandóan forrongó, viharral teli teremtés. Teremtés, amely választott. Nem az ürességet választotta, nem a megalkuvást, s a gyáva döntéseket. Megtagadtam a modernizmus által felajánlott virtualizmust. Ehelyett saját ösvényt vágtam az ismeretlenbe, áthatolhatatlannak hit vadonba. Sokszor egyedül voltam, és magányos. Sokan kinevettek, állatok támadtak. Sokszor elfogyott a vizem és az élelmem. A fizikai szenvedés útja ez, de így lettem teljes. Enélkül csak egy félkarú óriás lennék. Ha felkelek reggel, már nem a kongó üresség vár, hanem a bennem dúló viharok, melyek mintha soha nem csendesednének el. De a nagyságok s erények a viharokban születnek, a küzdelmek és a nem mindennapiság megtapasztalása által. Az ürességben nem születik semmi, az csak táptalaj a további ürességnek. Megtagadása által vállaltam a lehetséges kárhozatalt is. Életre kárhoztam önmagam. Ez a végső döntésem. Így megyek át a halál kapuján is, felbojdulva, az igazságosság és az örökkévalóság útjait örökké keresve.